Sziasztok, Márkos tészták! Sziasztok, srácok, ez a videó ennyi lett volna, hogy nem. A lényeg az, hogy mondtam, hogy lesz vlog a vonaton. Ez a második vonat, amin megyünk ma. Izabel, hova is megyünk? Intergramba megyünk. Nem Intergram, hanem Intergramba megyünk. Intergramba megyünk, srácok, és videózik, úgyhogy iratkozzatok fel rá. Most kezdte a csatornáját, egy videóról lesz, vagy kettő, nem tudom. Tőle láthatok Robloxot, meg horrort, főleg vlogok lesznek neki, de nekem is lesz. Úgyhogy, srácok, ez a videó annyi lett volna, mert igazából most nincsen ötletem, hogy mit csináljak. Ha odaérünk Ausztriába, 18 órára fogunk odaérni, és hallod, még 4 óra, és még át kell szállni egy másik vonatra. Majd azon is lesz vlog. De akkor császtok!